pálcomon jelvény, rajta felirat, persze, lassan szopogasd a cukrot, akkor tovább tart. Egyszer volt, hol nem volt, még a külvárosi tengeren is túl. Volt egyszer, egy farkaskölyök, hallgass meg történetét. Elúsztam a szüleimet szét, a mező vitatkozás, és elszökött, otthonról végleg, elkezdjen egy új mesét. Mindenkinek jogában a hülyének lenni, és a hülyékkel együtt bölcselkedni. Az alkotmányba is úgy van beleírva a jogot, a hülyeséget biztosítja. A hülyeség annyira hatástalan, hogy szabhat másoknak határokat. Mert aki nem hülye, az szabálytalan. Ez az új világ ajándéka!